Húzódik a bőröd tusolás után? Van 5 tippem, hogy a bőröd puha maradjon, ne legyen többé soha ilyen problémád. Az első tippem, hogy használj kímélő tusfürdőt. Érzékeny bőr esetén javaslom a micellás technológiát, amely gyengéden, de mégis hatékonyan távolítja el a szennyeződéseket, a toanyagtartalom pedig ápolja a bőröd. Most minden 1 literes büfész dermomicellás tusológél mellé egy darab fürdőbombát vagy fürdősót választhatsz a pénztárban, link a bióban. A második tippem, hogy tusolás után mindig használj testápolót. Kínálatunkban találhatsz édesmandulaolajos, kókuszolajos, búza vagy zapkivonatos testápolót is. Harmadik tippem, hogy heti szinten végezz bőrradírozást, így el tudod távolítani az elhalt hámsejteket, és a testápolók mélyebben bejutnak a bőrbe. A negyedik tippem, hogy adj extra ápolást bőrödnek természetes olajokkal. Ilyen például az avokádóolaj vagy az édesmandulaolaj, igazi luxus élményben lesz részed. Az ötödik tippem, dob be egy fürdőbombát, ami nem csak illatos, hanem hidratál és táplál is.